Szavaztok, szép jó napot! Mindenkit nagyon nagy szeretettel üdvözlünk Szoki konyhájából. Egy nagyon nagy kedvencemet hoztam el nektek, egybesült tarja. Tömbös húsról beszélve, akár egy combnál, egy lapockánál, vagy jelen esetben a szépséges tarjánál, hát nem mindegy, hogy sütjük meg, hiszen rengeteg olyan tartalomnak benne kell maradni, amit nem szeretnénk kiengedni. Ezt majd egy elősütéssel fogom megtenni, hogy a húsnak a pórusait azon nyomba hirtelen felindulásból approximatíve zárjuk be. Természetesen előtte jól meg fogjuk fűszerezni, ez is nagyon fontos. Amit láthattok a deszkán, és már mutattam nektek, egy szép tarja, 2,2 kilós. Készítünk majd egy nagyon finom pecsenyelevet, ehhez föl fogok használni vajat, paradicsomot és 30%-os zsíros tejszínt. Fűszerezése koriander, színesbor, só, mindenképpen, ha javasolhatom, akár kacsa, liba, sertészsírral dolgozzatok, petrezselyem, zöld arany, hagyma, fokhagyma, kezit csókolom, viszont nézésre ennyi összesen, ami kell nekünk hozzá, és egy pompás húst fogunk kapni. Elkezdem nagyon gyorsan megpucolni a zöldségeket, fűszerezünk egyet, és mutatom nektek ezt az alapos kis befűszerezést, és a legfontosabb dolgot, a húsnak az elősütését. Indítottam a sózással, és ugye egyértelmű, a húsnak mind a két oldalát, és minden részét alaposan be fogok sózni. Jöhet rá egy jókora adag koriander. Itt igazság szerint a koriandernál és a színes borsnál is a darálót egy nagyon picit durvábbra állítottam, de egyébként ezt mozsárba is össze lehet törni, ha gondoljátok. Jöhet a színes borsika, imádjuk a színes borsot, teszünk rá bőséggel, és itt megjegyezvén, hogyha valaki szeretne ezek után a köményt, amit említettem, akár tört vagy goromba, vagy akár zúzott formájába, vagy akár egész formájába, rá tudjátok ismételten így tenni. Jöhet a húsnak az elősütése, annyit itt előzetesképpen, 3 evőkanál sertészsírral fogok dolgozni, ezt fölhevítettem, nagyon fontos elmondanom, ne legyen tűzforró, hiszen ha szénné égetitek itt a zsíradékot, akkor a húson lévő fűszer azonnal meg fog égni. Jöhet a beemelés, lehetőleg akkor a serpenyőt választhatok, amiben ez bele fog teljesen férni. Egyébként nem gond, mert menet közben egy nagyon-nagyon picit össze fog menni a hús, egy minimális százalék. Minden oldalát gyönyörű szépen körbesütöm, amikor majd megfordítom, azt is mutatom nektek, megyünk, vágjuk a hagymát. Hagymavágásról annyi, úgy félfőre, mint fél karikákra, teljes mértékben megfelel az összevágása. Tudjátok, ez a fél karika, vagy ha éppen egyet fordítok rajta, ez a félfőre vágás, tehát itt ebben az esetben nincsen jelentősége. Tökéletes, fokhagyma, nem kell megroppantani, ebbe a helyzetbe ilyen kis vékony szeleteket fogok vágni, megy a többi hagymához, és miután megsült a hús, körbesütöttük, mennek a zsiradékba a hagymák. Megsült az egyik oldal, ez körülbelül egy jó 1,5-2 perc volt, még a hagymákat elintéztem, tehát ebben nem kell többet foglalkozni, körülbelül ennyi időszak lesz a sütés nektek is. A húsnak a megfordítása nagyon fontos, és lehetőleg nagyon odafigyelős, tehát tényleg akinek esetleg nem annyira megy, nyugodtan szúrja meg a húst, habár azt nem tanácsolnám, egy ilyen kis csipesszel vagy valami hasonló szőrűvel egyszerűen alányultok, és mielőtt még megfordítanám, mutatom a széleinek a megsütését. Ugye nem olyan bő a zsíradék, hogy itt teljesen ezt be tudja fedni, egyszerűen egy ilyen mozdulattal, kb. 1 perces tartással, így az oldalait, ugye ezt is meg fogom csinálni, utána gyönyörű szépen meg tudjátok sütni. Mikor megvagytok vele, akkor nyilvánvaló, most nem várjuk ezt a szakaszt meg, egyszer megfogom, és mutatván nektek, de nem engedem el, nézzétek meg, milyen gyönyörű szép a kis hasa. Ilyen gyönyörű térget sütök mindenhova, egyelőre visszafordítom, és ilyen tartással megsütöm most a szélét. Lassan meg vagyunk a sütéssel, már csak az egyik függőleges oldala maradt hátra, és ebbe az állított helyzetbe mindenképpen süssétek meg a két végét is. Azonnal mutatjuk, hogyha elkészültünk. Meg vagyunk a tarjának a körbesütésével.
egyetlen egy mozdulattal, itt is nagyon vigyázni, nehogy visszaessen a kezetekből, ez egy jó 2 kilós darab, tehát oda kell figyelni, használjatok egy ilyen csipeszt, megfogom, egy picit a kezemmel rásegíteni, nézzétek meg, csodálatos, eddig a gyönyörűséges, szépséges tarja, nincs más hátra, hagymúcskú, fokhagyma, vöröshagyma, egyszerűen ebbe a zsiradékba át fogom pörgetni, körülbelül egy olyan jó 2 percig, egy nagyon pici sót hozzá fogok tenni, ha megtalálnám a sót, már meg is találtam, épp egy 2-3 tekerés összesen, hogy minél előbb essen össze a hagyma, és természetesen megy a hús köré, körülbelül egy 2 perces folyamat. Megsült a hagyma, ebbe a pillanatban lekapcsolom a tűzhelyet, és lényegében hozom is ide az elősütött húsunk mellé, pontosabban mindenhova adunk egy picit, szépen el fogom oszlatni, jusson is, maradjon is, és látjátok, hoztam ide egy nagyon pici vizet, föl fogom önteni. Egyébként azért volt szükség, ma a feleségem éppen kérdezi, hogy miért sóztam le. Hát azért sóztam le, és azért volt cél, hogy minél előbb essen össze ez a nagyon kellemes kis hagyma, hogy ugye amit ráteszek majd vizet, teljes mértékben be tudja takarni, és ugye minél jobban pépesedjen el a sütéskor, hiszen, mint említettem nektek, utána egy nagyon kellemes mártás készül belőle. Tökéletes, ide egy nagyon pici kiugrott szökevény, jöhet rá a víz. Akinek esetleg ebbe az esetben van alaplé, bátran lehet használni, nekem is van a mélyhűtőbe, szándékosan ilyen esetekben nem veszem elő, mert akkor egyből azt mondjátok, hogy hopp, alaplé, és nem kell megijedni, ez így tökéletes. Na, ennyi volt az egész, amit még meg fogok tenni, és látjátok, hoztam ide 2 ilyen félfej hagymát, egyszer ráteszem a tetejére, engem kimondottan idegesít, hogyha a fólia hozzáér, esetleg rásül a húsnak a tetejére, egyszerűen megfogom, egy fóliát rábígyeztek, és viszem is a sütőbe, pontosabban lehet, hogy teszek még egy fóliát, megnézzük ez hogy fed, nem, odébb teszem, meg kitolja a hagyma, 2 darab fóliával fogok dolgozni ebbe az esetben, ezt gondolom mindenkinek van otthon, egyszer ráfeszítem, fordítok egyet rajta, itt is meg tudjam tenni ezt, viszem a sütőbe, és egy olyan jó 165-170 fokon jó 2 óra hosszát fogom sütni, nyitom a sütőt, és már be is tehetjük. Lényegében, amikor ezzel meg vagyunk, csak ki kell venni, és ugye akkor már a színt sütjük rá, de feltétlenül meg fogom nektek azt is mutatni. Eltelt az idő, ki is vehetjük a húsit, és mutatom nektek azonnal, hogy hol tartunk. Hát az illatokra hagyatkozva tökéletes minden, de hát azonnal meg is mutatom nektek, és ebben a pillanatban fölteszem a sütőt 200 fokra, hagyj melegedjen föl, mutatjuk a belső tartalmat, hát ezt nagyon gyorsan lekapom róla, tökéletes, nézzétek meg, csodálatos illatok, nem fogom még mindig megszúrni a húst, de egybe higgyetek, hogy ez vaj puha, teljesen tökéletes. Viszont a hagymácskát lebányászom róla, ide teszem a sarokjába, el fogjuk fogyasztani, nagyon szeretjük, és most ebbe a pillanatban kinyerek ebből a pecsenyeléből annyit, hogy elkezdjük elkészíteni ezt a nagyon finom kis tejszínes, paradicsomos pecsenyelevünket. Meglátjátok, hogy csuda finom, hát ezt körülbelül egy a jó félig fogom szedni. Kinyertük ezt a tetemes mennyiségű, nézzétek meg, nagyon finom hagymás, fokhagymás pecsenyelevet. Annyit fogok tenni, és nézzétek meg, épp egy nagyon picit hagytam csak alatta, erre még szükségünk van, pontosabban egy kicsi gőz azért hagy táplálja a húst, és nyilván nézzétek meg, egy ilyen kis merőkanállal, szűrővel, hiszen nem szeretném, hogy a hagyma rásüljön, le fogom önteni, és itt ebbe a pozícióba mehet is be a sütőbe, és mint említettem nektek, 200 fokra föltekertem, itt az a lényeg, tűzpirosra sütjük a húsit, semmi több nincsen, és lényegében, míg sül a hús, elkészítem ezt a nagyon finom kis pecsenyelevet, felfőzzük, kis paradicsompüré, tejszín, meglátjátok, hogy csodálatos lesz, és ugye hát még jön a zöld arany is hozzá. Föltettem egy gyors forralóba a kinyert pecsenyelét,
egy picit forralom és menet közben, mint látjátok, és mutatom is nektek, eddig nem mutattam meg konkrétan, a paradicsomunknak az állagát, említettem, ezt mi főztük, sűrű pasztát főztem, de viszont egy nagyon pici folyadékkal föl van lazítva, azért mutatom meg, hogy az állagot nagyjából lássátok. Egyszerűen hozzá fogom borítani a tejszínt, és ebbe a helyzetbe nem is lesz szükség a hőkiegyenlítésre, egyszerűen ebben a kis manipulátorral összekeverem, és már zúdítom is hozzá, és tovább forralom vele, jöhet a petrezselyemvágás, és a leges legvégén majd jövök egy ilyen kis botmixerrel, nézzétek meg, csuda finom, és nagyon gyorsan be fog sűrűsödni, mutatom nektek azt is, ha ez megtörtént. Jöhet a zöld arany összevágása, és tudjátok, hát 1000 videóban benne volt, a száját leválasztom, megy a malackaműveknek, és csinálok egy ilyen kis gombóckát, vagy éppen egy duplát, és egyszerűen elkezdem összevágni. Bátran maradhat a goromba stílus, nem kell nagyon finomra vágni, és itt is elmondván ezt a petrezselymet 2 szakaszba is hozzá lehetne tenni. Tehát amikor befolyt a szaftunk, akkor hozzá lehet tenni, és a turmixal rá lehet menni, vagy éppen amikor megvan a turmixolás, a legvégén a vajjal egyetembe összetenni. Ezt rátok bízom, én az utóbbit fogom választani. Eltelt kb. Egy jó 15 perc, jöhet a botmixer, és látjátok, elő is vagyok készülve, itt a jéghideg vaj, itt a petruska, neki megyek a botmixerrel, hát ez körülbelül egy 20-30-40 másodperc, nagyon gyorsan szétcsapatom benne a hagymát krémesre, és ismét haladhatunk tovább. Ebben a pillanatban el is készültünk, nagyon gyorsan odébb teszem ezt a kis műszert, és tudjátok, a botmixernek a végét nem nyalogatni, nem ott kóstolgatni, főleg amíg be van dugva. Na, viccet félretéve, ami egyébként nem is volt vicc, mutatom nektek a tartalmat, egy gyönyörűséges, nézzétek meg, a hagymától, a fokhagymától, a tejszíntől, a paradicsompürétől elkezdtünk besűrűsödni. Na de még nincs itt a vége, és egy nagyon gyors kóstolást Zoli bácsi megejt. Hát ezt hívják úgy, hogy szerelem. Fantasztikus. Jöhet bele a kocka vaj, jöhet bele a petruska, egy jó 2 erős csipetet teszek bele, hagyok a tálalásra is. Egyszerűen össze fogom keverni. Tökéletes. Körülbelül egy jó 2-3 percig fogom még kiforralni, lényegében egy 5-6 perc, megsül a hús, jövünk és tálalunk. El is jött a legszebb része a videónak, én úgy gondolom. Hát meg tudjuk mutatni magát, ezt a fantasztikus sültet, úgyhogy körülbelül most hagytam pihenni egy 4 órát. Körbe is forgatom, nézzétek meg, csodálatosan megsült mindenhol, tehát maximálisan alig bírtam kiemelni ugye a tálból, hiszen teljesen vaj, puha az egész, majdnem hogy foszlós. Mutatom nektek a mártást ebbe a pillanatba, ha a húsom egy picit idejössz, nézzétek meg, ugye ez is pihent egy nagyon picit, elkezd hűlni, és szépen folyamatában ez is kezd besűrűsödni, tehát pont amikor tálalunk, majd kiteszem egy szoszéba, vagy éppen majd a hús alá öntök egy nagyon picit, tükörbe tálalunk, rátálalom a húst, ugye egy nagyon finom salátát hozunk, azt is majd meg tudjátok nézni, majd megemlítem nektek, tehát ez a kis mártás a hús alá kerül. Föl is vághatjuk a húst, megmutatjuk a lényeget, de mondom nektek, és most ebben a pillanatban akár már meg is szúrhatom, nincsen jelentősége, nézzétek meg, siklik ki belőle a húsvilla, tehát maximálisan egy vajpuha tartalmat kaptunk, és ugye hozzá kell tennem, hát maga a látvány az meg egyszerűen fantasztikus. Levágok először egy nagyobb szeletet, hogy közelebb legyünk a lényeghez, nézzétek meg, hát valami csodálatos, vajpuha, szaftos az egész, jöhet még egy szelet, hogy érezzük a törődést, egy nagyon picit be fogom fordítani, és így már mindenki láthatja, hogy mi a lényeg, összenyomom, nézzétek meg, jön ki belőle a szaft mindenhol, ahol csak tud. Hát ennyi egy tarja sütés nálunk, hogyha gondoljátok, próbáljátok ki, egy fantasztikus élménybe lesz részletek, azonnal itt vagyunk már kitálalva. Jöttünk elbúcsúzni, és természetesen szoki szokás szerint megmutatjuk nektek ezt a csodálatos tartalmat, és nem véletlenül mondom ebbe az esetben se, hogy csodálatos, hiszen a kamera megmutatja nektek pompás,
nagyon szép, szaptos, ízekbe gazdag húsit kaptunk, és ti is pontosan ugyanezt fogjátok kapni, ha bármelyik ilyen tömbhúst elkészítitek, akár lehet ez lapocka, comb, tudjátok, mondtam, vagy akár egy jóféle tajja, hát valami fantasztikus élményben lesz részletek. Ha a receptet betartjátok, lényegében nincsen benne buktató, egy ilyen zárt edényt kell először használni, vagy pontosabban, mint láttátok, én egyszerűen egy fóliával lefettem, tökéletes, vaj puhára fog párolódni, sülni a hús az első szakaszba, a második szakasz, amikor leveszitek a fóliát, vagy épp a fedőt róla az edényről, akkor meg már csak arra kell figyelni, és itt időt nem is mondtam, meg nem is mondok, egyszerűen kuk be a sütőbe, gyönyörű szépen tűzpirosan megsült, lezárni a sütőt, kivenni, egy nagyon picit pihentetni, lehet fölszeletelni, és a család vagy éppen a barátok elé letenni. Mindenki örülni fog ennek a finomságnak. Keréksaláta, egyetlen egy szó róla, meg tudjátok nézni. Ezt éppen annó dacu valamikor egy sült oldalas mellé készítettem el. Csodálatos ízek, friss, roppanós, tehát pont egy ilyen hús mellé, én azt mondom, tökéletes. Fogadjátok nagyon nagy szeretettel, fogyasszátok el ezt is nagyon jó egészséggel. Ha valami kérdés van, írjátok meg, de szerintem nem lesz. Tehát ha pont így jártok el, akkor egy ilyen csodálatos sült tajja a végeredmény. Szevasztok, jó egészséget kívánok!